Sziasztok, mi? Sziasztok, sajt 320 vannak. A mai videóban növesztünk egy gardent, úgy értve, mi a neve? Egy kertet. Igen. Szóval nem ez az első alkalom, hogy játszok ezzel a játékkal, és ha már tetszik a videó, akkor csapassatok egy hatalmas nagy lájkot, és iratkozzatok ugyan ültetünk ezt a klip farmolja megölöm. Ugye a mai játékban növesztünk egy kertet. Aki nem tudná, mi a játék lényege, mész a csávóhoz, és eladod neki Stevennek eladod, és ma kapsz $62. Ja, kb. Ennyi az egész játék lényege, szóval... És ezzel játszok 2 millió, az a játék egy orbitális nagy... Elképesztő gameplay, srácok. Ezt fogom veled megcsinálni, ha nem nyomsz egy lájkot, és egy feliratkozást most azon. Szóval, van a répám, és... Úristen, Waterinken, és srácok, ez a hatalmas gameplay, ha már tetszik, és nagyon izgalmas, tudom, akkor iratkozzatok fel, csapassatok egy hatalmas lájkot, és csapassatok egy hatalmas lájkot. Undorító disznó, vagy mi az béka? Mármint, hogy family friendly content, szóval 21 like, Rip Goku. Ott egy obbi, he! Ó, várjatok, hát az lesz a videó cím, a hatalmas obbi a Grow a Garden világába. Na ezt ki kell vinnem, sajtok. Mi ugye prók vagyunk parkourban, parkour. Na, jaj, kicsit laggolok. Mondjuk úgy hatalmas a laggok vannak. De minket, sajtok, ez nem akadályoz meg, mert ugye mi vagyunk a királyok. Isten, de laggolok. Beleülök a traktorba. És ennyi volt az egész parkour. Oda kellett volna, vagy mi? Ja nem, jó. Hát, ugye, aki nem sajt 38 320 van, az nem tudja ezt megcsinálni. Ja, hát nem tudom, azon kívül, hogy most ültetek pár répát, meg krumplit, meg gesztenyét, amelyik olyan nem lett. Epret, azon kívül semmi gameplay nincs az egész játékban. Nem tudom, az a kis kutya, meg a sajt 38, az hogy tudja élvezni, ez egy kollapsz. Szóval, ja, én sajt 30... Mi a... Amit, hogy mi a sajt 320 csatornán nem beszélünk csúnyán, mert ugye gyerekek is... Szóval iratkozz fel, vagy ezt fogom veled megcsinálni,